Aperol spritzes cica! Kóstoljunk realisztikus desszerteket. Eper. Kókusz. Isteni kókuszos íze van egyébként. Ez brutál finom, gyerekek. Olyan kókusz íze van, és ez a mangó. Eszméletlen jó. Mini gyümölcsös jégkrém fruit desszertek mini formában. Itt vannak kis fruitjaink. Na nézzük. Ezt szerintem egy barack. Nagyon barack íze van. Brutálisan jó. Banánunk. Banán íze van, imádom. A mangó az utolsó kihívónk. Nagyon jól néz ki, a kinézete. Olyan, mintha nem tudom, a Kanári-szigetekre lennék, és mangót zabálnék. Nagyon film. Barack. Megmondod, hogy milyen ízvilága van? Sárga barack. Olyan barack íze van, mint a papám kertjébe. Aperol spritzes cica! Azt mondta a lány, hogy olyan, hogy egy egész aperol benne van. Akkor itt lehet, hogy hazáig már nem jössz vele. Kicsit be vagy csízva, de